Halihó, sziasztok! Mai napra elhoztam nektek a somlói galuskát, ami a magyar cukrászművészetnek az egyik kiemelkedő hagyományos süteménye, és egy pár szót hadd szóljak a történetéről. Ez a finom sárpiskota tésztából készül, amelyet csokoládé öntettel borítanak, majd tejszínhabba díszítenek. A sütemény története a Gundelé teremhez köthető, ahol 1950-es végén Gollerics Károly a főpincér újításként vezetett be a somlói galuskát. Gollerics 16 évig szolgált a Gundelit terem vezetője pincéreként, de a sütemény megalkotásában Szőcs Béla, a cukrászmester is kulcs szerepet játszott. Somlói galuska bemutatása a nemzetközi szinten is sikeres volt, hiszen az 1958-as brüsszeli világkiállításon nagy elismerést és szakmai díjat nyert. A sütemény nevét maga Szőcs József Béla adta, inspirációját pedig a Fótis Homlyó nevű dombról merítette. A nevet azonban egy érdekes történet kapcsán kapta meg. A sütemény Brüsszelben valaki véletlenül lehagyta az Y, Somlói Galuska névből így alakult ki a végleges név, Somlói Galuska. Egy desszert így vált híres és beágyazott a magyar gasztronómia kincse sorában. Én meg jó étvágyat kívánok hozzá!